egy tisztességes feleséget. Nem volt mit tennie, kénytelen volt kelni bűszolgájával, Wilhelmmel, hogy megtalálja magának a nagy őt. Sok hercegnőt és rossz lányt nézett már meg magának, de mindegyiknek volt valami baja. Így Ludwig herceg elhatározta, hogy rendez egy bált, hogy ott találja meg leendő kedvesét. Nehéz a hercegnek megfelelni, így minden szempontból megnézte a feleségjelölteket. 75-e, ez már nekem való. Kiváló méretek, szép kis pofri, jól lesz a gyűjteményemben. Egy veszélyes nő auráját érzem közeledni. De uram, ezt honnan tudja? Mert jól működik a mellszenzorom. Jól érezte a herceg a veszélyt, mivel egy hatalmas hibát vétettek. Elfelejtették meghívni a nagyhatalmú boszorkány Dorotheát. Mérgébe felpattant a 4 ütemű varázsseprőjére és elrepült vele a Azt meg elviselni, hogy meghívtátok Flórát, Fionát és Faunát. De hogy tehettétek ezt meg pont velem? Itt már mindennek vége. Túlvilági erő, karmazsin vérfolyam. Régmúlt idő homályából ismét felbukkan. Nem riadok vissza? Kisanyám, ki akarsz nyírni itt mindenki? Ez az, mi csak Louis-t akarjuk likvidálni. Várjatok, először csekkoljuk le a csávot, hisz olyan kis pisi. Na jó, ez nem az én műfajom. Zenét, hölgyeim. Mama.